Hello mindenkinek, én Michael, üdvözlök titeket egy jobb rosszas videóban, és ebben a mai videóban folytatjuk a Sirius pusolós kalandjainkat. Ha esetleg nem láttátok volna az első kettő részt, azokat mindenféleképpen nézzétek vissza. Az első részben felpusoltuk Siriust 300-ra, a második részben 500 kupára pusoltuk föl. És most a célom egyébként a 750 lesz, szóval ja, nem is szaporítom tovább a szót. Ha most tetszik nektek ez a videó, akkor mindenféleképpen nyomjátok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel. Valami nyomjátok be a csengőt, hogy járósokként szeretnétek értesülni legújabb tartalmaimról. Na de most már tényleg nem szaporítom tovább a szót, durranjunk be a mérkőzésekbe. Van egy érzésem egyébként, hogy ez a rész most hosszabb lesz, de ezt majd úgy is látjátok, hogy mennyire lett hosszú, meg hogy mennyire húzódott el. De ez valószínűleg azért lesz ugye hosszabb, mert hát ja, jó hosszabb lesz és kész, mert ugye már picit nehezebb lesz azért pusolni. Ugye 500 kupán vagyunk már, meg 700-et pusolunk, meg egyebek. Az igen jó. Mint a rohadt vagy. De rám akar izélni, stiltelni, ne nyom a Shadow-ot, az döglik. Mindegy. Keresünk Power Cube-ot, vagy keresünk ellenfelet, például itt az EMS. Szóval ezt meg lehet növelni. A Sirius egyébként az a jó ideje, már nerfelték egyébként. Szóval ja, ezek szépen megöljük, és jön ám az Ali. Úristen, Ali, gratulálok, meg tudtál lőni egy low HP Sirius, hallod, seggedet ne nyaljam ki. Hát nem. Nem, srácok. Őszintén. Imádom az alikat. Átmegy minden a lövés, meg egyebek. Az ott alaptárás minden átmegy. Minden ellenfelem. Ezért is... Ez így nem fasza. Nem, a sejtem, az Shadow nélkül meg tudom ölni. Nem, megtanulom Shadow nélkül. Hallj már meg. Jó. Pont heal-özd, és miért majdnem mindjárt lesz 3 Shadow, még egy találat kell. Nagyon jók vagyunk. Szóval azt mézi. Itt egy róza. Szétszedik. Azt a kurva. Imádom, ezért nagyon jó. Az mézit is mindjárt szétszedik. Jézus, de nem. És azt is, hogy neked szét kapnak. Na, foki, majdnem jó, majdnem faki. Majdnem faki. Majdnem faki. Például. Menjetek rá. Elintézik a Shadow-k. Ezért nagyon jó a Sirius. Simán el tud intézni bárkit így. Ezért is nagyon jó a Sirius, ezt is szeressük. Hiába nerfelték, szóval mindig ugyanolyan OP. Sőt, a nerf miatt szerintem még skillesebbé is vált ez a karakter. Ó, van egy master játékosunk, jaj de jó. Nagia, vagy Naija. Nem tudom ki, hogy ejti egyébként. Tehát lehet, hogy Nagiának kell érteni az új karakternek, a legújabb karakternek a nevét, de én úgy értem, hogy Naija. Nekem az úgy jobban tetszik. Hopp, volt egy magyarunk, Pisti. Szegény. Szegény elsőként megpusztult. Jó, Mortis akarat. Megy a 2-esre, igen. 2 Power Cube-ra megy rá. Jó. Szia, haver. Szia. Szia, bocsi. Kapja. Kapja megint. És tényleg kapja. Ez az. Let's go. Let's fucking go. Jó, szedjünk még Power Cube-ot. Egy darab Shadow az nekem még nem elég. Szerintem 2 kell. Pontosan. Be is töltött, csak most kicsit körbe kerítenek minket. Az Ember. Na, megy majd Gas. Az szép volt. Gas kapja. Jó, mindjárt van 3 Shadow. Az Ember. Kapja. Megint. Egy hit kéne, hogy kell legyen 3 Shadow. Kapja. Kapja. Nagyon kapja. Találja lecsém. Jaj, te kancsal vagy, Master létedre, jó volt kancsal vagy. Master létedre mindjárt megdög lesz. Jaj, de ügyes vagy. Hallod? Feleségül ne vegyelek. Nagyon. Nagyon lecsém. Újra béna vagy te, hopp. Köszöntünk. Ó, persze. Azt hiszem szuperezni fog. Dobja is, jó. Hát ez ennyi volt, rám céloz ugye. Úristen, de nagy cucc, hogy hallott feleségül téged, ne vegyelek téged se. Dislike-val, de dislike-ol, meg több Power Cube volt, meg lovasabb is voltam, szóval. Az ilyen embereket meg nem teljesen értem. Mi a dislike-ol, ó, Prestige 2-es magcska, de szeressük.
Azt valaki se ott van séddel, vagy 250 kupán sincsen vele, de azért összedobja őt egy olyan lobbival, ahol van egy Prestige 2-es macska. Jézusom. Mi ez a matchmaking? Vagy őszintén. Mi ez a matchmaking? Nem értem. Egyáltalán nem értem ezt a matchmakinget. Abszolút nem értem. Ott a macsek. Jaj, de jó. Szeressük. Nem tudom miért akartam elmenni a szupramet, de mindegy. Kapjad, köcsög. Szóval menekül egybe, érted? Akar egybe menni. Kapja. Megalad a macskát. Akkor ne. Az a baj, a macskázós valószínűleg engem szemel ki magának. Gyanítom, most engem szemel ki, szóval el kell innen húzni. Minél hamarabb. Távolabb kell menni. Még egy Sirius, csak neki már 6 power cube-jom. Jaj, de jó, de szeretem. Jó, meg ez így nem jó. Ez így nagyon nem jó. Egy power cube, jó, mondjuk van 2 shadow, de ezzel nagyon sokat nem érek. Ilyenkor, szegény Rico. Nem tudom, neki hány shadow-ja van, de szerintem neki is megvan a 3. Hát, hogy mi pláne. De hogy találném meg, nem? Nem értem. Ó, menj innen. Oké, kérdezett téged. Ma, macska, persze. Csicska, ugorjam. Ugorjam, csicska. Ugorjam. Ugorjam abba! Meg. Úristen, geci. Na, inkább a Siriusra ugorjál, a Siriusra. Rám akar ugrani, rám akar jönni. Én vagyok a gyengébb. Na, rám akar. Ez rám akar ugrani. Ez nagyon engem szemelt ki magának. Nem ugrasz, öcsém? Nem úgy tűnik, hogy ugrani akar. Top 2 legalább meg lesz. Esélytelen Shadow kinyírnak, nem látom, hogy dislike-ol-e vagy nem, de szerintem igen, de annyira nem is érdekel. Mindegy. Jó van. Semmi probléma. Amúgy lehetséges, hogy ez a részem, hogy nagyon elhúzódna, hogyha 750-re tényleg felpusolnám Sirius-ra, lehet, hogy csak 700-ra fogom, vagy 650-re. Nem tudom. Majd meglátom. Szia, Primo. Gyere ide, Alpino. Kapja nagyon. Az Alpino szép püfelik, ez Shadow-k. Ez jó. De az enyémarekok is belemennek az éve. És felhílelem őket. Hát nem volt sok heal, de mindegy. Jön a GG. Majdnem meghal. Istenem, hogy menekül, imádom. Nem támad rá a Hank miatt, Istenem. Ez meghalt, jó van. GG az all itt van fönt. Igen. Haha! Easy. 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 Gyere, köcsög. Ki van itt? Ali? Nem akarsz tiltelni, ez a baj. Aha, ott van. Na, köcsög. Én botom van, öcsém. Leidézzük, oké, de még egy Shadow-t. Nem tudom mennyi van már, ha látom 5. Akkor leidézzük még egy utolsó. Ja, na, hát akkor menjen. Nem top 3 van egyébként. Jó, Ali. Szia, köcsög. Ez nagyon jó. Ezért is nagyon király ez a gadget. Magam rég a Shadow-kat, szétszedik egyből. Szétszedik egyből az enemit. Szóval, hogyha full HP lett volna az Ice, még akkor is szétszettek volna a Shadow-k. Szerintem. Amúgy szerintem egyébként Siriusnak egyébként azért van az, hogy a Shadow-nak azért van csak ilyen 70, a karaktereknek a 70% HP és az 50% sebzése, mert ha a 100% HP-ük és damage-ük lenne, az már túl OP lenne, akkor játszatlan lenne a karakter, tehát nem lehetne konkrétan a karakterrel játszani. Hopp. 140 HP persze. 140 HP a puszi, nem.
Shelly. Ez igen. Nem tudod, hogy nem jól tud rám jönni? Tesó. Jó, egy Shadow az már jó. A Hypercharge egy negyede megvan. Szóval nagyon fasza. Na gyerünk. Itt a Gigi. Mennyire? Kapta? Ez ki? Nem látom a gadget gombja. Ja, Spike. Akkorák a gombjaim, meg egyszer akkorára felvettem a méretét, hogy jó legyen. Még én nagy gombokkal szeretek játszani, nem tudom, lehet kis gombokkal, de én nagy gombokkal szeretek játszani. Jaj, de kapja, már van 2 Shadow mozgó. Shelly. Megölte a Gigi-t. Itt az Shelly. Akkor nem. Hol halt meg a Shelly akkor? Hol halt meg a Shelly? Hol halt meg akkor a Shelly? Érdekes. Akkor hol halt meg a Shelly? Nem értem. Ja, lehet Poisonba halt meg, amúgy lehet. Lehet, hogy Poisonba halt meg a Shelly. Ott a Spike pont. Lehet karakterem, nem tudom meg. Ez hiba volt, testvérem. Nyilván nem tudta, hogy hány Shadow van. Azt nyilván nem tudta, csóró. Jó. 576 kupa. Na jó. Hon mennyire jár a nyers fejű, tehát? 12 perc nem sokára lehetséges, akkor csak olyan 700-ra viszem föl, de 750-et meg lehetne próbálni. Csak lehet, akkor inkább szép kéne várni, hogy a tényleg 750-et próbálni meg. Nem jó, jön az igi. Jön az igi. Gyökér. Még jön egy gyökér. Takarodjál. Ez ott kempe? Jó, inkább nem lehet, inkább nem kéne ezt a Power Cube-ot kiszedni. Még short campelt az Iggy? Azt nem pedig ott van. Akkor elment ezek szerint. Vagy csak már abba... és nem találták meg. De akkor még sincs itt. Na mindegy. Azt hittem pedig itt van az Iggy. Ide elbújt, azt engem itt vár. Hát akkor ezek nem várjuk. Shelly. 3 Power Cube az jó. Ez már jó. Ott az Iggy. Köszönöm, hiszem az igaz meghalt. Ja, elteleportál, jó van. Gyerünk tőle. Jó, egy Shadow. Egy Shadow, ugye jó. Egy Shadow az már jó. De hol van amúgy még az öcső, nem így? Hol van még az 5. ember? Ott esetleg. Nem úgy tűnik. Nem ott van. Akkor hol lehet? Egy Shadow van. Annyi 2 lesz mondjuk, de érted. Szia, Bi! Persze engem behitelsz ki, gyökér gyerek. 162 HP. Melodit! Melodit kiírják a Shadowim, let's go! Oda mentek rá az íre. Nagyon szép! Gyönyörű! Nagyon jó. Shelly, azt nem tudom, hogy hol van. Easy! Honnan hoztam vissza, helna? Ez nagyon szép comeback volt. 68 000 kupa megvan. Mindjárt megvan a 70 000. És ott lesz egy Hypercharge drop. Ami az eléggé jó. Hypercharge drop az elég jó. Én azt gondolom. Az nagyon hasznos. A HC drop. Nem tudom ki van itt, de... egy buzi valószínűleg. Senki! Azt hittem, hogy rám jönnek. És akkor tudom a Shadow-imat tölteni, ezek szerint nem. Ecsém, nem tényleg azt hittem, hogy rám fognak jönni. Hát nem jöttek végül. Passza. Imádom. Az összeges. Aj, már meg köcsög. Köszönöm. Ez az. Oké. Egy HP-val szinte, de túléltem. Nem tudom hogyan. Dag újra éled. Hogy menekül, nézd meg. Maradjatok itt.
Ott maradtok, mert én azt mondtam. Jó? Jó, már top 3 van. Már most. Jafa. Nem tímel, nem tímel. Nem tímel, gyökér gyerek. Mi a fa tímelsz? Én egy gál vagyok hozzád képest, azért akarsz tímelni, ez a nyomva. Ja, értem. Úgy mondjuk megértem. Kár, hogy nem hallja, mit pofázok neki, pedig amúgy ez jó lenne. Ne tímeljék a csak. Tímelsz. Nekem most elolkozok, hogy csináljátok ezt ide. Spike-ot inkább azt fókuszálom, mert az idegesítőbb. Sigma Super. Most hol mással kéne a Shadow-imat küldeni. Na, inkább most már magamra küldem őket. Ó, persze. Gyökér ember. De na, izére menjetek már, Istenem. Mindegy, akkor annyiba drágára jó lesz az is. Nagyon szétszerik. Kelet. Már megint a Shadow szedik szét, de annyira OP ez a Sirius. Ha nem fogják valamikor a Shadow-it nerfelni, akkor soha. Annyira nem ér semmit egyébként az olyan karakterek a Sirius ellen, annyira nem érnek semmit, akik egyszerre csak egy ellen fel tudnak egyszerre sebezni. Tehát például Maisie, meg a Fang. Azok ellen például lófasz se ér a Sirius. A Sirius ellen pont, hogy lófasz se érnek. Semmit nem érnek a Sirius ellen. Pláne, hogyha 3 Shadow-ja van a Siriusnak, akkor szinte tényleg semmit nem ér a Fang, meg a Maisie. Közelharcban. A Piperről még inkább ne is beszéljünk, tehát az Sirius az garantáltan kinyírja a Pipert. Istenem, semmire megítélni sem. Nem pedig sikerül. Ne pörögjél, nekem csicska gyász, ennyi nem. Ó, persze, Edgar, menj innen. Fókusz. Fókuszáljuk. Az menekülje, öcsém, menekülje. És inkább megpróbálja azt, hogy rám fordul. Istenem, miért nem menekülsz tovább? Ja, azt gondolom, abban reménykedett, hogy lassúak a reflexeim. Hát, nem olyan embert fogtál ki, öcsém. Jó, megvan 3 Shadow, nagyon fasza. Top 4 szituáció. Ez is pörög, hát mindenki pörög, amúgy ennyi pangit. Nem. Amúgy azt csak én láttam rosszul, vagy... Akkor lehet csak én láttam rosszul, mert nem találtam el senkit. Szerintem ezt is campelik amúgy. Aha! Campelik. Hopp, szia! Rico, ne képzeld magad Sigmának, jó? Köszönöm szépen. Jó, gyerünk. Ezt a powercube-ot el akarom vinni. Ez jól jön. Nem tényleg a Piper azt semmit nem ér, hogyha lelkom a 3 Shadow-mat. Meg pláne. Megölték a Shadow, már megint kiírták. Imádom ezt a karaktert. Játék legjobb karaktere. Az első helyen van a top legjobb brawler között, az első helyen van ez a karakter, Sirius. Amit tudok rá csak mondani, hogy hell na. Csak ennyit tudok rá mondani. Kibaszott OP, hiába nerfelték, kibaszott OP még mindig. Istenem, de nyomorék vagyok, persze, hogy másik Sirius van itt mellettem. Így elbaszni a win streaket. Nem hiszem el. Geci. Nagyon nyers felvétel. Hát. Lehet szarrá lesz vágva ez a videó, nem tudom. Mint úgy is látni fogjátok, de mindegy. Én nem hiszem, hogy ilyen kis hülyeség miatt, hogyha nem itt nem Sirius lett volna, valami más, akkor megöltem volna. Edgar genyó, na megint. Menekülj csicska. Nem tudni. Inkább meg azért. Hajj már meg. Köszönöm. Meg lehet, nem kellett volna leidézni, most már mindegy. A powercube-ot kár, hogy nem segítik, hogy kiszedik. Ja, azt nem szedik. Azt nem tekintik ellenfélnek, vagy nem tudom. Szétszették azt is. Szűnyen megölnek, hallod? Szűnyen megölnek. Na. Gyere ide. Csicska. Kapja megint. 1000 HP. Tényleg poison, úristen. Na, 3 felé van szépen. Ez kódbotok.
Sherry is szétszörik. És most nem beszéltem picit, most így például meg koncentráltam. 642, hát... Örülök, ha ez a 751 fél órás videóba belefér, jó? Remélem nem probléma, srácok. Örülök, ha ez egy fél órás videóba bele fog férni. És van még egy Sirius rajtam kívül, hogy jó, de szeretem. Itt. És nem bírom eltalálni. És jön a másikra. Istenem, menj. Jézusom, mi ez? Hogy dodge-ol? Haradják itt a poison, mert nekem úgyis jó. Megérte? Nem érte meg. Nem érte meg olyan. Menj oda, jó? Oda mész. Még ezt a 700 HP-s nem tudom minek hagyjam, tartom életbe, de mindegy. Mindegy, gyere. Chester. Ki van még? Olyan. Colette? Az igen, Power level 1-es. Power level 1-es Colette. És hogy fiam? Másik Sirius. Jó, 1 HP persze. 1 HP-s. Sem menekül. Most rám körösed úgy persze. Nem jó az így. Nagyon nem jó. Ez kinyírja a másikat, akkor Chestert. Jó lenne. Melyik gadgeted van? Nem, valószínűleg már az első. Ha eltalál be, akkor rávidít egy Shadow. Még azon azt a Sirius-t akarom igazán fókuszálni. Én nagyon ezt akarom, a Sirius-t szeretném fókuszálni. Nem is a Chestert, én a Sirius-t akarom fókuszálni, nem is a Chestert. Kapja, hó, 3 Shadow. És rám jön! Hall! Nyomorék. Nem meghaltam, ennyi volt, esélyem sincs. Esélytelen, diszlájkolt az anyádat, azaz te. 650 az legalább már megvan. Legalább megvan a 650. Szóval jók vagyunk egyelőre. Nyerünk. Menjen továbbra is a game. Menjen a game továbbra is. 300 HP persze. 7500-as boxoknál is 300 HP. Egyértelmű. Ó, nem baj, nem menj innen, gyökér, menj innen. Felejtsd el. Onnan felejtsd el. Jó, mondtam. Még hogyha másik gadgetje lett volna, stunnolós, stomper, akkor valószínűleg megvan. Csak valószínűleg. Mortisra mennyit a Shadow, Istenem. Az elmenekül arra persze. És itt menekül, imádom. Meneküljél még persze, Istenem, imádom ezeket a mortisokat. Balfasz! Na mi van? Fosol! Úristen. Imádom. Ilyen fosós genyókat. Az mennyi bele? És hogy fiam. Ember, komoly vagy? Ők szerintem mi? Sok sikert a meneküléshez. Sok sikert a meneküléshez, testvérem. Felhívlom a Shadow-t. Kapta havet szerintem. Nagyon kapta, nagyon szép. 668. Én tényleg örülök, hogy ez a fél órás videó ez bele fog férni. Jó, én maradjunk ennyi, most srácok, hogy megcsináljuk a... Most inkább nem a 750-et. Most az volt először a terv, de inkább a 700-ot most csak. A következő részben meg a 800-at akkor. Volt még elég Benja. Csak mindjárt megölt. Mindjárt megölök Colt-it. Nem baj. Semmi probléma.
Majdnem megölt a kocs, majdnem megölt. Tara, igen. Még mit? Ember. Frank, ami ezt is jól lehetne elgetni. Kenji, szia. Menj ide. Jó, volt a power kick, az már jó. Kapja a Kenji. Annyira OP. Annyira OP ez a Sirius még mindig. Kapja, kapja. Tipikus Mortisok, jönnek, mint a rák. Annyira egyetlen. Jó. Csapta halt. Frank az ott van? Igen. Balfasz. Ez igen Mortis figyelted. Nem is. Még egy Mortist is gyűjtsünk be, szerintem kollekcióba jól fogsz mutatni. Az összeset kinyírja, hallod? Persze. Kinyírja az összes Shadow-ot. Fantani. Még a pár... Nagyon szép, és megvan. Ez is megvan, ez is megvan az első hely. 16? Akkor, hogyha ezt a meccset lehozom első helyre, akkor megvan a 700. Amit inkább változtattam, inkább a 700-ra most felpusok, nem szeretnék egy nagyon hosszú videót csinálni. Szóval olyan nem szeretnék nagyon hosszú videót. Fél órás videót, mert senki nem nézi végig valószínűleg. Fél órás videókat. És ezt biztos, hogy senki nem nézné végig. Ez úgy ki? Ja, Bibi, oké. Ez igen film. Bibi. Bibi, gyere ide. Gyere ide. Hogy menekül, Istenem. Most ez a gadgetje sincs, meg Star Power? Jó, úristen. Semmilyen nincsen szerintem. Nem állom az ilyen játékosokat. Ezt csinálja. Az igis Power level hanyas, nem tudom. Ó, geci, persze nem megy. Nagyon milyen meghalsz, hallod? Hallod, gyökér, annyi vagy. Annyi vagy, szavasz. Szavasz, öcsém. És hogyha most töltöttem az első Shadow-mat, érted? De szeretem. De szeretem, hogy csak az első Shadow az most van meg. Itt van. Nádzsa. Inkább annyira a Shadow-ra, köszi. Egy HP vagy, hopp. Jó. Róza. Nem mersz jönni, mi? Nem mersz jönni. Kapja. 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 Dead. Jó, az easy volt. Sirius. Easy. Nagyon szép. És megvan a 700. Megvan a 700, srácok. Legalább ezt megszereztük a mai videóban. 700 kupát. Szerintem... Én azt mondom, hogy szerintem ezt a részt lezárnám szerintem egyébként. Ja, ezt a részt most lezárnám. Szóval igen, srácok, ez a videó most ennyi lett volna. Én nagyon remélem, hogy tetszett nektek, hogy tetszett, akkor ne felejtsétek el nyomni egy lájkot, illetve iratkozzatok fel, valamint nyomjátok be a csengőt, hogy nem szeretnétek, hogyha elsőként szeretnétek értesülni legújabb videóimról, akkor az azért megnézzétek ezt a videót, én Mark voltam, na igen, úgyhogy, szóval én Mark voltam, sziasztok!